Hóember. Megsérült a hóember? Te ide meséld. Ülj le. Megsérült hóember. Mert mit csinált? Megsebesítette lábát. Lábát? És veled mit csinált a hóember? Megsérült. Te is? Hol? Mindkettő. Mind a ketten? És hol sérültél meg? Lábam is. Szám is. Szád is. Meg másik lábam is. Kezem is. És meggyógyultál? Ki gyógyított meg? Doktor. Doktor bácsi? A mindent. És a hóembert meggyógyították? Hol fájt a hóembernek? Keze is, lába is, Igen. és keze is, Keze és is. kalapja is. Kalapja. Eltűnt kalapja. Eltűnt a kalapja. Elfújt a szél. Ó-ó. Ó-ó. Nincs meg hóemberem. Nincs. Nincs meg hóemberem. Nincsen. Ó. Megsérült. Óha. Hóember megsérült. Istenem. Hóember megsérült. De meggyógyult. Meggyógyult a hóember. Doktor bácsi meggyógyította. Ugye? Meggyógyult. Ugye? És levettem. Szeretlek hóember. Ó, szuper.